Sziasztok! Az alábbi videóban arról fogok beszélni, hogy miért teszel jót a pénztárcának és a világnak a vizuális segélyekkel játszol. Én Józsi vagyok, kezdjük! Sokan nem tudják, de a vizuális segélyek gépigénye nevetségesen gyenge, gyakorlatilag egy 15 éves Intel E8600-as procira épül PC-vel szinte bármilyen ismerte vizuális segélyt hiba nélkül futtathatsz. Ez azt jelenti, hogy amíg van egy olyan vasat, amin el tud indulni egy a játékkal kompatibilis Windows verzió, akkor azon garantáltan tudsz vizuális regényekkel játszani. Persze, ha azt szeretnéd, hogy a villanyszámlát kicsit kisebb legyen, és a mindennapokban is egy gyors és rendes PC-t akarsz magadnak, akkor érdemes minimum egy negyedik generációs Intel i5-re alapuló PC-t megcélozni. Ezek 9 éves procik, de legalább olcsón, akár Garival is vehetsz ilyen procival szerelt számítógépet. Egy i5 4460-ra épült rendszer SSD-vel, integrált videóval és Full HD-ra beállított felbontással átlagosan 36 wattot fogyaszt a vizuális segények játszása közben, továbbá komolyabb animációval rendelkező címek esetében is alig fogyaszt többet 60 wattnál. Ez azt jelenti, hogy egy modern Full HD monitorral párosítva, aminek a fogyasztása 20-30 watt között mozog, az alábbi config összfogyasztása majdnem annyi lesz, mint egy 60 wattos normalizónak, amit például könyvolvasásnál égetnél. És egy könyv olvasásánál azért nagyobb élményt nyújt egy vizuális regény. A fogyasztás persze nagyban befolyásolja a gép felépítése, modernebb Intel Celeron gép esetében 30 watt, kezdő Fortnite-os gamer PC esetében pedig 70 watt körüli átlagfogyasztásra lehet számítani akkor, ha vizuális regényeket olvasol rajtuk. És ha vizuális regényekkel játszol, akkor óvod a környezetet, mert a vizuális regények fejlesztői nem várják el az erős gépeket, és szükségtelenné válik a gépet folyamatos fejlesztése. Továbbá egy erős játékos számítógép fogyasztása monitorral együtt akár 450 watt is lehet, ami azt jelenti, hogy ha a villanyszámlád miatt idáig napi 1 óra játékot engedhettél meg magadnak, akkor a vizuális regényekkel ez rögtön napi 3 vagy akár 6 órára is nőhet. Természetesen ezek közelítőleges értékek, nagyban függ a konfigok összeállításától, de ma már nem ritka, hogy önmagában egy gamer videokártya 350 vagy akár 450 wattot is fogyaszthat, és akkor még hol marad a többi hardware elem fogyasztása. Ha esetleg idáig taszított volna az, hogy ezekben biztos valami degeneráltság van, megsúgom, hogy a vizuális regény csak egy média formátum, mint egy könyv, és ahogy a könyvekből is van sokféle, úgy vizuális regényekből is akar sokféle. És a könyvekkel ellentétben jó néhány vizuális segély ingyenes, amelyeket közvetlenül a fejlesztőktől vagy a Steamről tudsz beszerezni. És ahogy a mondás tartja, sok kicsi sokra megy, vagyis ha egyre többen játszanak majd vizuális segényekkel, úgy regionális szinten is csökkenhet a lakosság villamos energiafogyasztása. Egyelőre legyen elég ennyi, ha teheted kérlek oszd meg a videót. Én Józsi voltam, sziasztok!